teljesen nyugodt voltam, még ilyen nyugodt nem voltam a találkozások alkalmával, és utána megint néztem a falat, a mennyezetet, és utána végignéztem magamon. És emlékszek, hogy nem volt rajtam hálóim. És utána fölfele néztem a mennyezet fele, és egyszerűen a fejemnél ott is ilyen ködszerű valami fény volt, tehát olyan, mint egy függöny, vagy én nem tudom ezt így elmondani. És akkor egyszerűen hirtelenjében, mint amikor kinyílik egy ajtó, ez a köd így fokozatosan szerte foszlik előttem, és akkor láttam meg azt a nagyon szép dolgot. Az a helyiség ilyen világos, olyan, mint az ezüstös valamik voltak. Tehát nagyon modern, nagyon életemben itt még nem láttam olyan anyagból széket, vagy valamilyen ülő alkalmatosság volt ott, nem láttam még olyat. És olyan fura volt, meg gondolkoztam rajta, hogy ez mi lehet, szoba, nem tudtam, olyan benyomás keltett rám, mint hogyha egy ilyen fedélzet lett volna, egy ilyen irányító fedélzet. És még, ha jól emlékszem rá, itt ilyen körbe, mint egy ilyen box, valami olyan szerűség volt ott, de hát néztem, nem láttam semmilyen ilyen gombokat, meg ilyen mint egy repülőben, vagy bárhol van, nem láttam semmi ilyet. Utána a mennyezetből gyönyörködtem, azt néztem, körbefigyeltem, és akkor láttam a lábon végig azokat a lényeket, akik így ilyen kör képeztek, és onnan elindult egy lény felém, és láttam, amikor átjött ezen a ködön. És akkor történt velem olyan furcsa dolog, hogy ilyet még nem éreztem. Tudom, hogy az asztalon feküdtem, és akkor azt mondta nekem, hogy tudják, hogy én nagyon félek tőlük, de már csak ez van hátra, tehát ezt kell megcsinálni. És akkor, ahogy ezt mondta, én úgy értelmeztem ezt az egészet, mint hogyha csak eddig lett volna szükség rám. Tehát olyan megalázottnak éreztem magam, tehát mint hogyha kihasználtak volna. És akkor hátra néztem felé, és láttam a kezébe egy ilyen nagyon hosszú, olyan, mint a tű, olyan valami volt, és ilyen, mint a fecskendő, olyan átlátszó mint nálunk ez a műanyag volt, és láttam benne ilyen, olyan, mint a citromé, ahhoz hasonló, de kicsivel sárgább valami, de ez átlátszó volt ez a folyadék benne. És emlékszek valami olyasmire, hogy jön a hátam mögé, és valami olyasmit mondtak nekem, hogy ha nem fog sikerülni, akkor meg kell még egyszer szúrnia engem. De most arra én nem emlékszem, hogy most még megszúrta engem. A lábomat azt nem tudtam mozgatni, de arra emlékszek, hogy a felső testemet, mint hogy én tiltakoztam, nem akartam, hogy ők ezt csinálják velem. És olyan furcsa érzés volt, mert eszembe jutott, mint hogyha emlékeztem volna egy pillanatra, hogy mint hogyha én már ezt átéltem volna. Tudtam, hogy ez nagyon fog fájni, amit ők akarnak csinálni, és olyan, mint hogyha velem ezt már csinálták volna. Utána éreztem, hogy valami ilyen műszerrel közelít a gerincem felé, és éreztem, ahogy átmegy azon az érzésen. És éreztem a vibrálásának a valaminek, olyan, hogyha így körbe forgott volna, mintha fogászatban ez a fúrógép. Tehát azt a rezgést éreztem, és amikor megtörtént a dolog, hogy beleszúrták egy olyan fájdalmat éreztem, hogy még sose éreztem, hogy nagyon fájt, és
És nem tudom, hogy utána elaludtam, vagy elájultam tőle, utána nem emlékszem semmire.